Drága pálinkát ott hagytuk te. Melyik falusiak vattok, hé? Örökké felejtem el. Tőlük hordták a tejet, és nem fizették is, megsavanyodott. Ezek a kamionok olyanok, mint a méhek. Annyi baj van, s úgy kell vigyázni. Jó nyomod, bro! Kártyavető cigány néven, meg jósnővel nem ér. Ez már Afganisztán, ott a hegyek, meg minden. Hát ez hogy sikerül? Most egy-két és ez az. Jó, finom. Előre fog menni, tedd sebességben. Jó lesz. Repült valami, és itt széttrancsírozódott az arcom. Most jó a hajam, mi? Hú, kik ezek a csávók? Nézd oda! Ha-ha-ha! Gambé! Welcome to Tajikistan. Jó reggelt innen a varázslatosan szép Dushanbéból. Remélem tetszett a tegnap az a kicsi rész, ami a videó végére csúszott, vagy a videó végére került a szemetek elé, na, hogy nyögjem ki. A lényeg, hogy brutál város, tehát tényleg, amúgy Tadzsikisztán fővárosa, körülbelül olyan 1 millió lakosa volt 2020-ban, azóta még nem számoltam meg, csak akkor. Dushanbé maga a város, a neve, képzeljétek el, perzsául azt jelenti, hogy hétfő. És azért hétfő, mert itt egy kicsi, nagyon pici település volt annak idején, nem ilyen milliós város, ilyen felhőkarcolóktól elkezdve olyan stadionokig meg minden, hogy elájulsz. Na, a lényeg, hogy nyögjem ki ezt is, hogy hétfő neve volt a helynek, és azért, mert itt egy nagyon kicsi falu volt, és mivel ez a Selyem útnak ugye egy nagyon fontos állomása, ezért itt volt hétfőnként a vásár. Ez pont olyan, mint hogy udvarhelyen van kedden, azt hiszem szerdán Csíkba és csütörtökön Parajdon. Ezt tudom onnan, hogy Jaxival annak idején még piacoztunk is. Na, de ez egy másik hosszú sztori. A lényeg, hogy ma elhagyjuk Dushanbét, ügyesen ki kacskaringózunk innen a városból, remélhetőleg tankolunk még egy 95-öst Ragnarba, mert hogy azért ő is jobban csípi. Fel vagyok pakolva, megint ez a nyári szett van, itt van a kabát, bár a tegnap is fel kellett vegyük, ugye, a végére, és még eső is volt, na mindegy. És ma haladunk tovább, az útvonalunk, vagy az úti célunk az Kalaykum. Ez a Kalaykum, hogy van, megint elfelejtettem, milyen Gorno-Bagdasan autonóm régión. És nem kiabálunk, mert itt ezek a tadzsikok nem szeretik őket. Nincsenek jóban. Mindig verekednek. Tőlük hordták a tejet, és nem fizették is, megsavanyodott, na értitek? A kecskehúst. És a kecskehúst, igen. Jaj, amúgy a tegnap a birkák, képzeljétek el, mutattam, hogy olyan nagyon fura, ha a seggük van, hogy úgy fel van töltve, vagy mi az, és képzeljétek el, hogy ez egy ilyen spéci birkafaj, most nem tudom a nevét, de a lényeg az, hogy olyan, mint a tevéknek hátul a púpja, tehát, hogy zsír van benne, és állítólag itt találkoztunk a CF motósokkal, amúgy görög utazók, és ketten vannak, két személlyel a 450-es CF motón átalakított hátsó Öhlins futómű, meg egy csomó mindent ott magyarázott a fickó, hogy alakított át. Na és ő mesélte, hogy Kazahsztánban annyira nagy cucc ez a felpumpáltságú bárány, birka, $40,000 adtak volt el egy példányt, ilyen világrekord, vagy ilyen közép-ázsiai rekord volt. Na, a lényeg, hogy a görögök is itt túrázgatnak ügyesen a 450-essel, két személlyel, és ők nem csinálták meg ezt a loopot a kazah pusztába, amit mi, a sztyeppén, hanem átvágtak egy offroad szakaszon, és azt mondja, hogy 2 nap alatt csináltak 400 kilométert, szétszakadt a motor, szétszakadtak ők, egy szállás volt. Na, úgyhogy ők is kalandoznak itt a környéken, most haladunk tovább, és a mai nap folyamán megtudhatjátok végre, hogy mi az a bejelentés, amivel már itt borzoljuk a kedélyeket. Azt kell tudni, hogy azért nem mondtuk el eddig, nem hogy szívassunk titeket, vagy ilyesmi, hanem még volt, és még jelenleg is van egy pár dolog függőben, de erről majd részletesen egy sokkal szebb tájon fogunk nektek beszélni. Szóval, like, feliratkozás, hype, hogyha mobilról nézed, heti 3 hype mehet, és esetleg, hogyha gondolod, támogathatsz Revoluton is, találkozunk az úton. Sziasztok! Ott van a nagy főnökné? Jó nagy! Na, elindulánk vala, ahogy mondják Homoródalmáson. Szóval elindultunk, keresünk egy Gazprom benzinkutat, mert azt mondták, hogy ott a legjobb a benzin, és hát ha van 95-ös is. Különben 125 négyzetkilométer a város területe, nagyon-nagyon-nagyon brutál beruházások vannak, kínaiak, meg mindenféle más beruházók, akik aztán nyomják ezerre.
Úgyhogy ide a régióba koncentrálódik tényleg minden pénz, és ahova megyünk mi ebbe az autonóm régióba, GBO, én így fogom mondani, mert nem jut eszembe soha. Megtanulom hónapra, amikor annyit megyünk ott, mint a franc, de a lényeg, hogy ott azért már nagyon szegény a banda, és mivel az egy független régió, szerintem azért is nem csöpögtetnek oda Dellát. Drága pálinkát ott hagytuk, tehát ezért ott van egy kisebb verést, azért lehet, hogy kijárna. De hát mit csinálj? Amúgy a recepciósnak szóltam, hogy legyen az övé, és nagyon örült neki. Amúgy kedves volt, nagyon tényleg mindent intézett, kaját rendelt, taxit intézett, mindent is. Természetesen adtunk neki borravalót is. Csak ezeknél a pénzeknél sose lehet tudni, hogy akkor most mennyit, hogy mint, mi van. De mi adtunk, az a lényeg. A few minutes later. Na srácok, mutatok valamit, ilyet életetekben nem láttam. Mindjárt jön, azt mondja, mindjárt jön. Ilyet életetekben nem láttatok. Nézzétek meg, bemész a benzinkút, ez nem, hogy minden van. Oké? Okay? Tehát vannak szerszámok, a dísztárcsák, de bazd meg. Vannak ruhák és cipők a benzinkútnál, hihetetlen. Ez azért... Milyen cipő? Jó kis kínai is. Az a jó kínai szagja. Adidas, nem mennyi Adidas. Nike. És minden is. Ó, nem ilyen. Rendesen jó. Kicsit olyan műanyagos, de nem rossz. Under Armour, ahogy MC Isti mondaná. Komolyan jól néznek ki. Persze. YouTube. YouTube? Yeah. Instagram? YouTube. Na, még egy közlemény, benzinár perverzek. 11.50 Xiaomi, vagy na mindegy, ami azt jelenti, hogy 1 euró 15 cent, 5 lej, 50 bani a 95-ös. Még mindig fele, mint nálunk. Pedig itt azért láttátok, milyen körülmények vannak néha. Na mindegy, törünk ki, mint Dallasból az olaj, hogyha már a benzinnél tartunk, legyen egy ilyen benzines hasonlatunk. Nagyon szépen köszi a sok, rengeteg Samarkandos kommentet. Tényleg gyönyörű hely volt. Tudom, hogy ezt nem nézik olyan sokan, úgy néztem is, hogy na mindegy, de attól függetlenül nekem nagy élmény volt, és akik hozzászóltak, szerintem nekik is, és köszi külön a madárnak a megnevezését, amit már megint elfelejt, Pompon, Pásztor, Pujó, Mujó, nem tudom, mindegy. De tényleg nagyon vagány, hogy ennyire bekapcsolódtok, és köszönöm I és Fehér Izabellának a csempékről, meg a mozaikokról való kiegészítést. Rengeteg autómosóval, mert sokan jönnek le a Pamirról, és nagyon összekenik a járműveket. Amúgy a tegnap kivettem az előszűrőmet, és átmostam egy kicsit, hogy azért Ragnar is érezze a törődés, kapjon jobban levegőt. Nem volt még olyan vészes, de gondoltam, hogy az a 10 percet megéri. És ja igen, és levágattam a hajam, ahogy Attila is, erről nem videóztam, mert nem volt értelme. Semmi nagy cucc, még a Samarkandba este bementünk az egyik ilyen barbershopba, azt a csávó lecsapta nekünk. Úgyhogy egy kicsit felfrissültünk, hál' Istennek. Nem is ártott, mert már nagyon ilyen vagabond fejem kezdett lenni, hogy így fogalmazzak. Aki nem tudja, mi a vagabond, az googlizza ki. Amúgy elég üresnek tűnnek azok a lakások, lehet, hogy csak felébe laknak. Na menjél, bátyja! Jó kis szoci blokkok. Na, ott láttam valakit az ablakból.
Ez nem kamu. Az igazi hősök. Kár, hogy nincsen rendszámuk, így nem tudjuk, hogy hova valósiak. Melyik falusiak vagytok, hé? Örökké felejtem el. Hoppa, milicista bátyja. Nincs is kabátja. De minek 29 fokban? Hihetetlen, olyan, mint egy számítógépes játékban vagy. Nem. A számítógépes játék olyan, mint az élőben. Hihetetlen. Hát srácok, aki eddig a kazak-sztyeppés részeket is lájkolta a Duma miatt, akkor az most annak most itt van a jutalom. Nézzétek meg ezeket a sziklácskákat, mert ezek még nem is hegyek szerintem, de jönnek majd olyanok, hogy fú, el fogunk ájulni. Na, itt már kínaiul is ki van írva, mert ezt az alagutat többé valószínű, hogy a kínai testvéreink csinálták. Na, lássuk! Eszembe jutott még valami, hogy Dushanbe ugye hétfő, ez a neve, és a régi neve, a szocialista neve a Stalinabad volt. Na lássuk, ezek olyan nagy seggű birkák-e? Jaj, de kicsike, ügyes kecskécske vagy, na. Sziasztok! Nézzük azt a kicsi pofát! Hogy micsoda? Emergency! Na ez! Lehet el volt írva az angol könyvbe. Vagy Google Translate. Egyet szusszantunk itt a benzinkút árnyékába. Akartunk enni fagyit, de nincs fagyi. Pisztácia sincs, rumosdió sincs, csoki sincs, semmi sincs. Most pedig megyünk tovább. Ja, úgy felejtettem a kamerát, úgyhogy lett 2x25 perc csendélet erről a kávécsészéről. Na de ez van. Ki is töröltem, csak jót merített az aksimon. Attilának megint nem megy a Jessim rendesen, beszéltünk velük. Elméletileg valamit csinálnak. Nekem hál' Istennek működik. Amúgy, napi kvíz, legjobb, mert mindig ez jön fel, hogy Apple-ös vagy androidos. Na ezt írjátok meg, mert nagyon kíváncsi vagyok, mert mindig mikor mondjuk a Samsungom nem megy, akkor mondja Attila, igen, mert Samsung. De most úgy vettem észre, hogy a Samsungon a Jessim jobban megy, de nekem mindegy, hát aztán mindenkinek szubjektív, hogy kinek mi van. Szia! Ezek a kamionok olyanok, mint a méhek, ugye Matyi? Milyen szépen beporoznak most, nézd meg! Azt a mindenit. De kb. Ilyen lett volna Magadán felé is. Semmit se lehet látni. Na hát, szar és még szarabb szakaszok váltogatják egymást. De haladunk, van ahol 120-szal megyünk, van ahol csak 20-szal. Azért kell vigyázzunk is, hogy valamivel belelőjük nagyon az elejét, vagy az utaját. De még egyszer köszi szépen kicsi Axi a teló felújításokat, mert szerintem sokat segít. Ilyen lesz a Pamiron is, csak sokkal szebb a látvány. Most itt kell igazából vigyázni, hogy nagy valami követ úgy kapjunk el, vagy ilyesmi. Tehát mindenhol kell vigyázni, ahogy Veres Tibi barátom mondta volt, hogy annyi baj van, úgy kell vigyázni. Na hát itt is most pont úgy kell vigyázgatni, hogy csak ennél rosszabb ne legyen. Azt nézem emberek, hogy oké, hogy diktatúra és 35 éve, mert most van a 35 éves fennállása, vagy valami ilyesmi, láttunk valamilyen ehhez hasonló
infóval. Hát oda karcolt plakátokat, és azt a mikrofon frizurát, jó nyomod, bro! Na, szóval, hogy ahhoz képest, hogy diktatúra van, elég menő itt minden, és nem látom a népen azt, hogy ja Istenem, most itt úgy szenvednénk, vagy valami. Minden van modern, amennyire lehet. Főleg ott Dushanbéba, hát az valami fenomenális volt. Fura a katonai egyenruhájuk amúgy. Eszembe jutott pedig hülyeség. Vannak ezek a taxik. Mindjárt mutatok egyet. Te mit csinálsz az út közepén a lol leleddel? Vannak ezek a taxik, nézzétek csak mit ír az oldalán, Jura. Ezek még itt Tadzsikisztánban, Jura korból maradtak fenn. Menjetek, na. Főnök nagyobb, mint a torony. Na itt van, 35 éves lesz Tadzsikisztán. Ő most már egy ideje nagykorú. Na lassan érünk oda a GBO régióhoz, és talán be kell regisztráljunk. De ha még emlékeztek, akkor jó, egy jetúr. Szerusz! Akkor hol is? Samarkandba már kinyomtattuk a permitünket, úgyhogy elméletileg minden oké vele, de majd kiderül. 31 fok van, és így ebbe a szedbe, a Brubekkel meg a Helite-tól tökéletes. Ha megállunk egy kicsit meleg, a csizmát azért érzem, hogy ez itt most nem olyan cool, de hát mit csinálj? Ez van. Amúgy ide a Pamirra nem csak azok járnak, akik gyönyörű tájat akarnak látni, hanem ez a Pamir fennsíkon lévő M41-es út, ez köti össze itt a régiókat, és hogyha valami történik a Pamiron, akkor nagy cumi van, mert nem jutnak el az ellátmányok, meg ilyesmi. Mesélte Attilának az egyik ismerőse, akinél meg fogunk szállni Murgábba, hogy volt olyan, hogy mikor itt valami konfliktus volt itt a helyiek között, akkor annyira felment a szénnek az ára, mert fent nincs egy fa, egy bokor, egy valami. Annyira felment a szénnek az ára, hogy ilyen 3-szoros, 4-szeres, 5-szörös, 10-szeres fogalmam sincs, mert nem tudott eljutni, történt valami ott az úton, és ezért 8 napot vagy mennyit kellett kerüljenek, akik hozták a szenet, és ugye akkor megburrant az ára a szenecskének. Milyen hűvös kezdett lenni, már minden kellemes hűvös 30 fokkal, jól esik a testemnek. Na úgyhogy ezek a megrakodott autók, meg az ilyen nagy hatalmas Land Cruiserek, azok tulajdonképpen ilyen taxik, meg áruszállítók, és azokból fogunk látni sokat, na meg kínai útépítős kamionokból, amit annyira nem kívánom. Itt kell beregisztrálni, csak várom, hogy aludjon el a kamerám, gyere már, ez az. Salam aleikum! A few minutes later. Adtunk nekik egy útlevél másolatot, és azt tudsz ma? És már megyünk is tovább.
Hölgyeim és uraim, üdvözlet innen megint elfelejtettem, GBO, mi az? Gorno, Tadzsikisztánból, a Gorno-Bagdasan autonóm régióból. Igen, ez a Pamirnak a kapuja, itt megyünk aztán arrafele, láttátok már, hogy milyen menő hegyek vannak, de Ez nem már ez. a Pamir-fens. Ez már a Pamir, ott már a Pamir. Na, de nem ez a lényeg, azért álltunk itt meg, hogy végre valahára bejelentsük, hogy miről van is nagyba szó. Arról van szó, hogy sokan azért amúgy már elég jó ráhibáztatok, de kártyavető cigánynével meg jósnővel nem ér, úgyhogy az nem fontos, azt nem vesszük figyelembe. A lényeg, srácok, találkoztunk Rokkal és Lee-vel, Krumpli, tudjátok, és segítettek nekünk abban, hogy én első magyar youtuberként, mert volt még egy srác, Zsolt, vagy hogy hívják Zsolt, talán? a feleségével, igen, bejuthassak, és Attila is egyértelműen Kínába, Szechuan régióba tudunk úgy néz ki motorozni, és azért nem akartuk eddig ezt bejelenteni nektek, mert még nem volt biztos, már elutaltuk az előleget, kicsit ott még banki komplikációk, ez az van, és rengeteg sok minden kell hozzá, tehát motor, importpapír, kínai rendszám, kínai jogsi, guide, plusz az ügynökség, aki intézi a többi mindenféle papírt. Idegenvezető. Idegenvezető, igen, és körülbelül egy olyan 10 napot fogunk Kínában motorozni, úgyhogy ezt nem is tudom elhinni, de hogy igen, nagy ide beesünk. Beszéljünk egy kicsit a szomorúbb dolgokról is, hogy ezt nem ingyen adják nekünk a kínaiak sajnos, tehát ez nekünk per fő $2305, kb. Így jön ki 12.000 yuan, vagy valami ilyesmi. Számolunk, mert igen, még biztos van ilyen-olyan költség, plusz ugye még benzin, szállás, kaja, meg ilyesmi, de a lényeg az, hogy innen is hálás köszönet még egyszer a kalandunk főtámogatójának, a Motomusnak, ugyanis a Motomus is beszállt a költségekbe, és 1/4, ha jól tudom, úgy, matekban se voltam jó. 1000 eurót kaptunk ketten, igen, legyünk őszinték, 500 euróval beszálltak. Igen, tehát 500 euróval beszálltak, úgyhogy köszönjük szépen innen még egyszer a Motomusnak a főtámogatást és a melléktámogatást, meg a táskákat, meg mindent, a ruhát, meg mindent. Szóval, na, ennek van egy költsége, de úgy gondoltuk, hogy egyszer az életben megéri, sőt, ha már itt vagyunk, mert otthonról megint eljönni Kínáig, az azért láttátok, hogy miken jöttünk keresztül. Szóval, srácok, az Alpársz Moto Adventure és a Bertics Attila YouTube csatorna és ez a két fickó mennek Kínába. Reméljük, hogy összejön, mert most már beharangoztuk országvilág előtt. Ni hao és gambé! És köszönjük szépen tényleg Rocknak és Lee-nek a közreműködést, mert nélkülük biztos, hogy nem sikerült volna. Még most se biztos, de azért, na, most már sinem vagyunk mi, József Attila. Szóval 10 nap Kína, és hogy alakul az útvonal? Csak annyit, hogy egy kicsit mondd el, Attila, te vágod. Innen mi átmegyünk a Pamiron, nem változik semmi, átmegyünk Kirgisztánon, nem változik semmi, bemegyünk is még Kazahsztánba, egy kicsit. De hál' Istennek nem kell menjünk megint 2000 km-t a pusztába, hiszen jobbra vesszük az irányt, és bemegyünk Kínába. Azt a Kínát fogjuk bemutatni nektek, amit a turisták nem nagyon mutatnak, mert mindenki Shanghaiba megy, Pekingbe megy, hanem ezt a keleti... Szechuan. Ugye az Tibet felett van a Szechuan tartomány, az tényleg az a Kína, amit most tőlünk fogtok látni. Pontosan. És nagyon jó, hogy jön velünk egy idegenvezető, aki kocsival velünk lesz végig, mivel hogy ő tudja, hova vigyelni. És a másik, még a nagyon jó dolog, hogy az idegenvezetőnek az autójába be tudjuk dobni a csomagokat, elméletileg, igen, és így még lazábban, még látosabban tudunk motorozni, úgyhogy tényleg mindenki még így szorítsa össze kezét, szemét, mindenfélét, amilyen van, és imádkozzon, hogy sikerüljön, mi is nagyon rajta vagyunk, rajtunk nem fog múlni, az biztos. Meg hogy átjussuk a Pamiról rendesen. Na igen, plusz előtte még van egy pár dolog, amit még meg kell csinálni, talán még olajcsere is lesz, meglátjuk. Szerusztok! Úgyhogy hölgyek és urak, ez volt a nagy és titokzatos bejelentés. Reméljük, hogy azért titeket is annyira minimum lázba hoz, mint minket, mert mi nagyon be vagyunk kettő zsongba. És még van egy előnyünk, elmondom, hogy többet fogtok látni Mongóliából, hiszen Kínából fogunk menni, tehát nem csak azt az Altáj Góbi, hiszen mi egyenesen a Góbi sivatagon keresztül megyünk be Ulánbátorba. Ez az Inner-mongóliás téma Igen, ez az Inter-Mongólia, és ugye reményeink szerint Ulánbátorba fogunk akkor olajat cserélni, szerintem műnünk vagy 3-4 napot. Biztos, hogy kapjuk rendbe a gépeket, még lehet gumi, még az is lehet gumi. Igen, utána jön a Mongólia, a hosszabb Mongólia. És utána pedig majd Oroszország. Utána Oroszország, aztán már nem tudom, de a lényeg az, hogy egy kicsit nagyobb lett a kaland, egy kicsit sajnos költségesebb lett a kaland, de hogy Alpár is mondta, muszáj belemenjünk, ha itt vagyunk, még hogyha eddig nyúlunk a zsebünkbe és nem látszik. De így minden. van, ez egy, ahogy az angol klasszikus mondja, ez once in a lifetime lehetőség, tehát egyszer jön ilyen az életbe, és ezt kár lenne kihagyni, kár lett volna diszidálni, nem?
Úgyhogy akkor mindenképp iratkozzatok fel a csatornára, mert nagyon fontos, azzal is támogattok az Alpáréra, az enyémre, Pontosan. bárhova. Amúgy per pillanat még 11 feliratkozó kell itt ebbe a pillanatba, hogy meglegyen a 15 000, úgyhogy tessék nyomni azokat a gombokat ügyesen. Jó, és ha támogattok minket a Revoluton, akkor azt nagyon-nagyon megköszönjük, mivel hogy Beledobjuk a kínai buliba, úgyhogy tényleg így ti is részesei lehettek még jobban a kalandunknak. Na, de nem is húzzuk tovább az időt, megyünk, mert olyan kanyarok jönnek, végre vannak kanyarok. ha látsz, várjál. Hát, ott lent vannak a kanyarok. Nagyon lent, mert mi nagyon fent vagyunk most főleg. Úgyhogy testvéreim az útban, hamarosan még egy újabb fejezete nyílik ennek a kalandnak. Találkozunk az úton, a motoron, a YouTube-on. So this is how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay. I just wanna climb on top of a hill and throw it all away, away. Take me far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed. Azt mondja Attila, hogy ott van a határ. Tehát a folyón túl, ami van, srácok, az már Afganisztán, ott a hegyek, meg minden. És ez itt Tadzsikisztán, ahogy az előbb is mondtam. Hát, nem gondoltam, hogy ide eljutok. Ez kemény azért. Na, gyorsan dobjunk fel ide azért egy pár stickert. Menjünk arra. Hova? Afganisztánba, nem kell vízum. Jó. Nem megyünk most, kihagyjuk, de kell egy sticker, csak nem tudom, hogy van-e még nálam, vagy ki kell szedjek a dobozból, de szedek ki. Át lehet menni a határon, és nem kell vízum, úgyhogy átléphetnénk Afganisztánba is, csak az a helyzet, hogy valami $100 kell fizetni, úgyhogy maradunk, és jön a pillanat, amikor is, várjatok csak így, zoomoljunk ki manuálisan. Azt mondja, hogy gyere már, te sticker. Köszönöm Lackónak. Azért Unique Designer sticker még ide nem nagyon jutott el, gondolom. Tolat. És ide megy felni a Neo Adventure mellé. Hú, de meleg van, olvasztja rá a stickert. Na de itt nem állunk meg, srácok, mert még van egy stickerem, amit megígértem, hogy felrakok valami menő helyre. Mégpedig, itt a pénzek. Ezt a stickert ismeritek? Vagy ezt a céget? Előbb-utóbb remélem, hogy személyesen is megismertek minket, meg a srácokat, mert mindegyik nagyon jó arc, és mindegyik motoros, és motoros túrákat szervezünk. Szóval, Ride sticker, Tadzsikisztán, Afganisztán, és itt a nagy tábla most megy fel mellé. Úgyhogy ha majd valaki erre jár, és csinál egy selfie-t, készít egy selfie-t ezekkel a stickerekkel, akkor tőlem fog kapni valami nagyon jót. Még nem tudom, hogy mit, de kitalálom. Na, ott vannak a stickerek. Yeah! Innen most már 600 kilométert állítólag megy a Punch folyó, úgyhogy lesz, mit nem dobom el, berakom a zsebembe. Ott van! Ott van Attilának a stickerje. Just drive all the way to the rainbow's end. Just drive, and we'll never turn our backs again. So this is how we end up. The game is set to play. Csumi desz! Azt, amilyen zöld fensíkok vannak ott, hihetetlen. Jakhiszór. Nagyon durva. Az előbb láttam, olyan offroad utak vannak ott az afgán oldalon felfele, hogy az valami hihetetlen. Kellett volna állítólag ott álljak, de hát legközelebb kétszer állok meg.
Nem tudom, hogy milyen hosszú lesz ez a videó, de nincs szívem elvenni tőletek ezt a látványt, úgyhogy inkább éjjel még kétszer pluszba kifolyik a szemgolyóm. Nézzétek meg azt a vízesést ott, hát mi ez? De beteg, na. De beteg. Kár, hogy jön egy kocsi, de bemegyek alája. Na gyere, bátyja! De jó. De jó esett. Jó. A few minutes later. De. Valamit úgy elkaptam. Istenik, na. Állj meg, nem esek én. Hoho. Na. Hát ez hogy sikerült? De megvan kamerán legalább. Fordulj meg! Fordulj meg! Ne! Fordulj meg! Úgy seggel! Fordulj! Gyere, húzzak! Jó, húzom! Na, meg állítsam meg az enyémet. Valami berepült, széttrancsírozódott az arcomon. A sebességbe tenni, gyere már is után. Túlfelé nagy duhagy. Egy-két táj! Aha, szevasz. Na, megpróbálj meg. Nem tudom magam, ami nehéz. Nem tudod. Egy-két most! Egy-két táj és ez az. Jó, finom. Teszünk csak. Előre fog menni, tedd sebességbe. Jó lesz. Most már jó. Fogom a féket, nincs baj. Ez az. Több a sebességbe. Hops, várjál. Jó. Berepült valami, szétcsapódott az arcomon, bazd meg. Na, hozzáért? Nem, az ennyitől nem lesz semmi. Ennyitől nem lesz semmi baj, ne félj. Azt a kúra, hogy pofán ütött valami. És nem tudom, hogy benn van még a sisakba. Na. De majdnem megtartottam, bazd meg. Engedd el olyankor. Nézd, milyen jó az a védő. Látod? Figyelj ide! Na srácok, mi az SV Motec megfogta a gépezetet. Igen, nézd meg. És ezt tanuljátok meg, hogyha érzitek, akkor nem tudjátok megfogni, engedjétek el, így tört el a kezem Horvátországban, hogy fogtam, hogy ne is kitekedett a kezem. Tudod, az Nóta is úgy mondja, engedjed, hadd menj. Azt mondta ott az instruktor, hogy mindegy jump. Jump. Én meg lejumpoltam. Amúgy vicces, nem tudom, nem volt mikrofonom, most is csak a kameráé megy, de lényeg, hogy berepült valami, és itt széttrancsírozódott az arcom, most azért álltunk meg. Majdnem elestem, erre fordulok meg, és Attila a földön van. Igen, várjál, de mondjuk el, hogy nem látszik, hogy milyen meredek lefele. Igen. És én meg gondolom, nem állítom meg a motort, hagyom, hadd Velantiba menjen. Üresbe hagytas, döcs. És közben eldől. De nem baj, hát figyelj, ennyi baj legyen. De nézd, milyen jó lowrider táska, látod? Ennyi. A lowrider. A legjobb meg a motek. Hát nézzétek meg, ez is, ha elesik, lökjük már, nem lökjük. Most ezért ne. Na jó, cserélek egy kamerát, még van 30 kilométerünk mára, te pedig iratkozz fel a csatornára, jó a hajam? Mi? Na, meg volt az első borulás, tiszta véletlenül. Csak ennyi legyen, aztán ezt még valahogy meggyőzzük. Just drive. Just drive.
Egy nem mindennapi nap volt, az biztos. És itt van a hotelünk, a Hotel Continental. Lássuk, hogy hol tudunk megállni. Megérkeztünk. Megcsörömpöltük. Hú, kik ezek a csávók? Nézd oda! Na, gyorsan mondok adatokat, mielőtt lemerül a mikrofon. Azt mondja, Trip Info, Trip 1, 354,6 km, 3,8 literes csudi-csudi jó fogyasztás, 5 óra 5 perc motorketyegés és 70 km per óra átlag. És egy 5-ös. Na jó, meggyüttünk, kisapáim. Nézzétek csak, hogy milyen jól nézünk itt. Na, ez itt a szoba, a Hotel Continental, nem volt olyan sok lehetőségünk, és szerintem ez eddig az egyik legdrágább szobánk, de hát látjátok, hogy a világ végén vagyunk, egészségedre Attila, egy jó kis félhideg Budweiser, én nem tudtam megint csak 2 kocsit az enyémből. Hát nem haragszom. Na, ez itt a szoba, szép, meg minden 80 euróba került reggelivel, amúgy totál rendben van. Nézzük meg a fürdőt is. Ó, te, nem ilyen szép minden, nagyon adja. Nagyon adja, ez a csávó is nagyon adja, úgyhogy nem tudom, még nem néztem meg, hogy megvan-e a 15 000, de most megnézem, srácok. Itt előttetek nyitom ki. Azt mondja, nincs kapcsolat. Milyen, nincs wifi? Azt mondja, hogy 14.292. Hamar azt a 8 feliratkozót, hamar nyomja meg valaki. Na Attila, tessék feliratkozni. Jó srácok, megyünk, valamit falunk mindjárt, csak még fel kell hozzuk azt a rengeteg csomagot, de hát ez van. Na, remélem, hogy tetszett ez az epizód, a bejelentés, meg a minden. Lehet, hogy a kaját már nem mutatom, de ez legyen meglepetés, majd a videó végén meglátjátok. Köszi, hogy velünk tartottatok, köszi, hogy velünk tartotok, és tartsatok velünk Kínában is, de addig még nagyon sok minden van. Június 22-ére kell a kínai határhoz érjünk, úgyhogy addig még jön a Pamir, ez ami ma volt, ez még semmi. Utána Kirgisztán, egy kis Kazahsztán, és aztán China. 1 hour later. Sziasztok, engedjétek meg, hogy bemutassak egy helyi embert, Kanatot. Kanat, nice to meet you. Nice to meet you too. Attillán keresztül ismertem meg Kanatot, ő itt lakik a Pamir régióban, és csak annyit akarok mondani, hogy ha szeretnétek ide jönni, vendégháza van, túrákat szervez, tökéletesen beszél angolul, úgyhogy most át is váltunk angolra, hogy ő is értse, hogy miről van szó, és kérdezek egy pár dolgot tőle. Okay, let's change the language to you can understand also. Can you introduce yourself to my audience, please? Okay. Hello everyone. My name is Kanat. I'm from Pamir, from Tajikistan, and my job here is I'm local guide and driver here. I'm working still more than 5 years at the tourism sphere, and usually we meet our customers from different countries. And today also we are with a big group of tourists from India. We are going to Dushanbe, to our capital city, and next time we have another group of tourists. And what I would like to tell to you, if you want to visit to our country, our doors always open for you. Welcome to Tajikistan. Thank you very much, and I will leave your contact in the screen, your phone number, and everybody who wants to come to Tajikistan, to Pamir Highway, to explore this beautiful area, I think the most beautiful country what I saw until today. So just contact him. As you can heard, he can speak English perfectly, so you can understand each other, and he can waiting for you and show everything what you need to see here in Tajikistan, Pamir Highway. Na, remélem mindenki értette, ha nem, majd felirattal megoldjátok. Thank you very much, Kanat. You are welcome. And one interesting thing, the name Kanat, it means wings. So the wings can fly and Kanat can guide you through everything.